Épp 40 évvel ezelőtt, 1985 nyarán jelent meg a világ kétségtelenül egyik, hanem legismertebb fotója. A National Geographic címlapjáról a szemünkbe néző tekintet generációk emlékezetébe égett. Ez a kép a fotográfia történetének Mona Lisája. A fotóművészet ikonikus alkotása, mely nem csak vizuálisan lenyűgöző, hanem történelmi, technikai, kompozíciós, sőt jogi, morális és etikai szempontból is rendkívül izgalmas. A képet Steve McCurry, amerikai dokumentarista fotós, fotóriporter és haditudósító készítette 1984. decemberében. Fél évvel később pedig az egész világ megismerte, amikor a National Geographic 1985. júniusi számának címlapján megjelent. Abból a lapszámból világszerte 12 millió példányt nyomtattak. A kép természetesen rám is mély benyomást tett, már akkor, amikor először megláttam. Később több kiadvány is a birtokomba került, amely címlapon hozta a képet, aztán, ahogy egyre többet tudtam meg róla, a kíváncsiságom is csak nőtt. Olyannyira, hogy végül még egy eredeti lapszámot is beszereztem eBay-en egyenesen az Egyesült Államokból, emellett elolvastam és megnéztem számos interjút és dokumentumfilmet Steve McCurryről és az afgán lányról. Ez a videó pedig ennek az információhalmaznak a sűrítménye, hát ha mások is találnak benne érdekességeket. A szovjet-afgán háború 1979 és 1989 között zajlott. Az országban véres gerillaharcok dúltak, a konfliktus súlyos társadalmi és gazdasági károkat okozott, miközben tovább növelte a hidegháborús feszültségeket is. Az afgán lakosság óriási része, több millió ember menekült el, főként a szomszédos Iránba és Pakisztánba, ahol tömegek éltek szükségsátrakból kialakított táborokban, akár hosszú éveken át is. Ebben a kontextusban bukkant fel az akkor 35 éves Steve McCurry, amerikai fotóriporter, aki szabadúszóként főleg háborús övezetekben és polgárháborús válságtérségekben dolgozott. Afganisztánban, Pakisztánban, Indiában, Libanonban, Jugoszláviában és más távoli helyeken, és számos értékes anyaggal gazdagítva a Time Magazine és a Nat Geo kiadványait. Munkáit az élénk színek, erős kompozíciók és a hétköznapi emberek arcába sűrített történetek jellemezték. McCurry célja mindig az volt, hogy emberi közelségből mutassa meg a világ legnehezebb sorsú helyeit is. Sokszor életveszélyes körülmények között dolgozott, olykor hetekig tartózkodott a frontvonal közelében. Kalandos módon elkészített, a konfliktusokat közelről exkluzívan bemutató képei számos díjat nyertek, és Robert Capa aranyéremben is részesült, amit a legbátrabb, legvállalkozó szelleműbb fotósok kaphatnak meg. McCurry az afgán háború előtt Indiában tartózkodott. A háború megörökítésének vágyával afgánnak álcázva magát kelt át a határon, hogy Afganisztánban, majd Pakisztánban is dokumentálja a háborút és következményeit. 1984 végén épp a pakisztáni Peshawar mellett a Nasir Bagh nevű menekülttáborban járt. Egy sátorból épített iskolából hallott nyüzsgést, belépett, majd megkérdezte a tanárt, készíthet-e képeket. Engedélyt kapott, és ahogy körbenézett, azonnal kiszúrta az egyik sarokban ülő zöldszemű kislányt. Elmondta, onnantól kezdve semmi más nem érdekelte, csak az, hogy elkészítse ezt a portrét. Látva, milyen zárkozott a lány, először a többiekről készített képeket, hogy oldja a félelmét. Ezután a tanár fordításával megkérdezte, készíthet-e róla is képet. A kislány továbbra is elzárkozott, de végül engedett, mert a tanárnő meggyőzte. Ezek a képek segítenek, hogy a világ megértse, mi történik velük. Körülbelül 2 percre leült. McCurry az egyik előadása során később elmondta, 10-15 kockát készített, ebből 3-4 sikerült igazán jól. Folytatta volna, de a kislány egyszer csak felpattant és visszament a többiekhez. Szerencséjére a lényeg már megvolt. A pillanat, az arckifejezés, az élesség, minden összeállt.
Nem gondolta persze, hogy az a kattintás ilyen erővel megváltoztatja majd az életét. Mert ezután fél év csönd következett. A tekercset hetekig tartott eljuttatni Washingtonba, a National Geographic szerkesztőségébe, ahol több más tekercsével együtt előhívták, majd további időbe telt, míg a fotós is hazaért, hogy konzultálhassanak. Csak ekkor láthatta az elkészült képet, ekkor bizonyosodott meg róla, hogy milyen különlegesre sikerült. A 85 júniusi Nat Geo szám címlapját illetően szerkesztőségi vita alakult ki. Egyesek úgy tartották, ez a fotó túlságosan felkavaró, és egy másikat gondoltak volna előnyösebbnek, amin a gyermek eltakarja az arcát. A végső szót a főszerkesztő mondta ki. A többi pedig történelem. Érdekessége a dolognak, hogy az egész anyagban ez az egyetlen egy alakos portré, szóval ha nem került címlapra, akkor lehet, hogy egyáltalán nem is lett volna az anyag része, és nem válik ismertté. No, de vessünk is egy pillantást arra, hogy milyen eszközökkel készült az afgán lány fénykép. Steve McCurry egy Nikon FM2-es fényképezőgépet használt, ami egy teljesen manuális fényképezőgép. Annak ellenére használta ezt, hogy akkoriban már a Nikon sokkal fejlettebb elektronikával, automata funkciókkal ellátott gépeket is gyártott, amikben az elem lemerülése használhatatlanságot eredményezett viszont. Ez egy legendásan ellenálló és megbízható modell, és hát ne feledjük azt, hogy McCurry időnként hónapokra felszívódott távol a civilizációtól, és elmondása szerint a ruhájába varva csempészte a tekercseit, hátán egy rongyos zsákban tartotta a gépet. Ehhez a géphez pedig elem se szükséges igazából, a benne lévő elem egyedül a fénymérő működtetéséhez szükséges. Ez egy masszív fémötvözet váz, nagyon ellenálló, teljesen mechanikus, titánium zárszerkezettel rendelkezik. Egy 4000 másodperces expozíciós időre is képes, ami egészen kuriózum, és becslések szerint képes optimális működésre akár -40 vagy +50 fokon is. A gépet 1982-től egészen 2001-ig gyártották, vagyis a modell túlélte a teljes elektronikus, sőt még az első digitális tükörreflexes gépek megjelenését is. 1982-ben az ára $364 volt, ami persze az akkori árfolyamon sokkal több pénzt jelentett, mint ma. Úgy becsülhetjük, kb. 500 000 mai magyar forintba került. For years, Nikon's superb balance, precision optics, and rugged durability have made it a favorite among professionals and amateurs alike. Now Nikon has gone a step further with the incredible Nikon FM2. This masterpiece of modern technology lets you capture on film what was once impossible. Freeze action at a lightning-quick 1/4000th of a second. Sharper flash pictures by synchronizing at 1/200th of a second. Use virtually any... Következő eszköz, amit Steve McCurry használt, az egy Nikon MD12-es Motordrive, amelynek segítségével akár 3,5 képet is készíthetünk másodpercenként, ráadásul megspórolhatjuk a film felhúzás mozdulatát is. Jól át tudja billenteni a gép súlypontját, ami komfortosabb fogást eredményezhet nehéz objektívek használatakor. Akkoriban ez a fotóriporteri munkában hatalmas segítségnek számított, ma már valami kevés haszna van, hisz filmes gépeket senki sem használ ilyen műfajban, de mint korabeli kiegészítőt ezt is jó érzés birtokolni. Az objektív pedig, amit Steve McCurry használt az afgán lány fotó elkészítéséhez, az egy 105 mm-es f2.5-ös AIS Nikon manuális objektív volt, a kor egyik legnagyszerűbb fix középtelelátószögű portrélencséje, fantasztikus fémüveg építmény, brutálisan éles, szép háttérmosásra képes objektív. A 70-es és 80-as években elengedhetetlen tartalma volt a profik fotótáskáinak, és még ma is megállja a helyét. Tökéletes, de egyben nosztalgikus képeket lehet vele készíteni. Ezen felül valahonnan még egy sárga Nikon nyakpánt is előkerült, ez is egy korabeli kiegészítő, úgyhogy örülök neki. Ami pedig a filmtekercset illeti, azt tudjuk, hogy Kodachrome 64-es diafilmre készült a kép.
A Kodachrome egy legendás film, az első színes film, ami széles körben el tudott terjedni. Már 1935-ben elkezdte gyártani az Eastman Kodak vállalat, majd a professzionális színes fotózás egyeduralkodójává vált. From Kodak, America's storytelling. Ez a film olyannyira népszerű lett, hogy még egy dalt is írtak róla, valamint forgattak róla egy egyszer megnézhető filmdrámát is ezzel a címmel, ami épp a film történetének utolsó napjaiban játszódik. Mert hogy sajnos még ez a történelmi jelentőségű analóg termék is elérte a végzetét, összetett, költséges és környezetvédelmi szempontból aggályos előhívási folyamata, és persze a digitális fotózás térhódítása miatt is 2009-ben leállították a gyártását, majd 2010-ben a legutolsó előhívás ideje is elérkezett, de milyen érdekes, ennek a tekestnek az elkészítését épp Steve McCurryre bízták, aki szimbolikusan zárta le a film történetét. Wow. I've just decided I think I'm going to give up digital photography and go back to Kodachrome. A film jellemzője, mint az alacsony érzékenységű filmeknek általában, hogy rendkívül éles, tiszta képet ad, alig észrevehető apró szemcsézettséggel rendelkezik, nulla képzajjal, élénk színekkel, ráadásul tartósak is lettek ezek a diaképek. Előhívása K41-es eljárással történt, hisz ez egy nagyon bonyolult, háromrétegű film volt, amely különféle színszűrőkkel, kék, zöld és vörös rögzítette a fényt, és a feldolgozás is ennek megfelelően több lépcsős volt. Mivel tehát használható Kodachrome film már nem létezik, de ha lenne, se lehetne már előhívatni, megpróbáltam a lehető leghasonlóbb tekercset felkutatni, és arra jutottam, hogy mind alkalmazása, mind színvilága szempontjából ez az Ektachrome 100-as kell, hogy legyen, amiből sikerült is szereznem egy nemrégiben lejárt példányt, ami reményeim szerint attól még teljesen használható lesz. Azt még tudni kell, hogy a diafilmek beszerzése és előhívása legalább 2 láda alsó közép kategóriás sör árába fáj, szóval óvakodjatok az analóg fotózástól. A beállításokról pedig a következőket tudjuk. A film érzékenységében, a 64-es ISO-ban biztosak lehetünk. A záridőt illetően egy interjút találtam, amelyben McCurry kicsit jobban részletezi a beállításokat, az alacsony érzékenységű film miatt, amit emiatt lassú filmnek is neveznek, egy 60 másodperces záridőt használt. Erről tudni kell, hogy teleobjektív használata esetén ez már nagyon hosszúnak számít, mind az alany, mind a gép apró mozgás és könnyen bemozdulást, életlenséget eredményezhet. Kézből stabilizátor nélkül szinte lehetetlen is megtartani így az élességet. Azt viszont tudjuk, hogy a kép készítéséhez McCurry állványt is használt, így a gép mozgását legalább ki tudta iktatni. A blendenyílásról nem találtam infót, de első feltételezésem az volt, hogy ha nem erős napfényben készült a fotó és ilyen lassú filmmel, akkor biztos, hogy nagy blendenyílásra volt szükség. Ezért az f2.5 és f3.2 értékek közé eshetett. De erről majd később. Mint hogy a felszerelés összeállt, elhatároztam, hogy megpróbálom reprodukálni nem a képet, hanem inkább a készítés körülményeit, és átérezni, hogy milyen kihívást jelenthetett az elkészítése. Ahhoz, hogy az eredeti kép készítéséhez hasonló körülményeket teremtsek, annyi fényre volt szükségem, amennyi a fent taglalt beállítások mellett szükséges. Vagyis ISO 100, 1/60 másodperc, f2.5 vagy f3.2, blendenyílás, természetesen állvánnyal, ahogy Steve McCurry is annak idején. Szórt kültéri fényben és beltéri műfényben is tettem próbákat. Az eredményeket elnézve meg kellett állapítanom, hogy képeim élessége és részletgazdagsága finoman sem ért fel az afgánlány képéhez. Vagy az élesség sávját nem sikerült eltalálni, még úgy sem, hogy korlátlan ideig állítgathattam a gépet,
vagy a bemozdulás jelei mutatkoztak a képen, vagy egy általános látság tette értékelhetetlenné. Ennek persze több oka is lehet. Egyfelől méltán nem vagyok Steve McCurry, nincs komoly gyakorlatom az analóg felszerelés kezelésében, a film sem volt friss, és persze nem is Kodakrom. Ugyanakkor azonnal kiderült, hogy egy súlyos elméleti hibát is elkövettem. Túlságosan a szemekre koncentráltam, a kis érzékenységű film miatt pedig magától értetődőnek tekintettem, hogy az objektív teljesen nyitott kell, hogy legyen, a szórt fényű körülmények között a fénymérő is megerősítette, hogy ez a helyes beállítás. A képek összehasonlításakor viszont már rögtön feltűnt, hogy míg az én fotóimon jobbára csak az egyik szem éles, addig az eredetin az arc minden részlete az orrtól a két szemig a tűéles sávba esik, és a lágyulás csak hátrébb kezdődik. Ezt a mélységélességet pedig ezzel az objektívvel, ilyen távolból az általam kigondolt 2.5 vagy 3.2 blende nyílás értékeken nem lehet elérni. Márpedig ha ennél kisebb blende nyílást használ Steve McCurry, az azt jelenti, hogy az általam becsült fénymennyiségnél sokkal több állt rendelkezésére. Az már a kutatás során feltűnt, hogy mind a fotós, mind a modell külön megemlítette visszaemlékezésében, hogy nagyon erősen sütött a nap aznap, így elképzelhető, hogy a lány arcát érő fény, bár szórt, tükrözött fény volt, mégis elég erős. Erre utalhatott McCurry is, amikor a kép sikere kapcsán úgy fogalmazott, minden összeállt, a modell, a háttér és a megvilágítás is tökéletes volt. Így hát tovább folytattam a kísérletezésemet, ugyanazzal az objektívvel, de ezúttal már egy digitális gépen, a régi legendás D700-as vázzal, melynek egyedi szenzor technológiája sokak szerint a filmes képi világot idézi. A képeket továbbra is szórt fényben, de immár f4 és f5.6 rekesz értékeken készítettem, az ismert 1/60 másodperces záridővel és a legalacsonyabb érzékenységen. Tudni kell, hogy amikor egy objektívet rekeszelünk, akkor nem csak a mélységélesség sávja nő meg, hanem az objektív optikai teljesítménye is javul. Vagyis élesebb lesz az éles rész is. Letöltöttem egy ingyenes presetet is, amely képes emulálni a Kodakrom film tulajdonságait, amit ezekre a fájlokra rá lehet küldeni. Ez esetben már sokkal jobb eredményt értem el. Ahogy várható volt, elég sok kép így is bemozdult, de amit sikerült jól elkészíteni, azon az élesség hibátlan lett. Az éles sáv pedig az orrtól egész az arc hátsó részéig tart. Ezek után még készítettem ismét pár képet a filmes felszereléssel is, de már nem diafilmre, hanem színes negatívra, és tény, hogy ez már nem lett akkora blama. A kísérlet, ha másra nem is, arra mindenképp jó volt, hogy belássam, bár elsőre egy portré elkészítése nem tűnik nagyon nehéz feladatnak, az adott körülmények és technikai adottságok ismeretében figyelemre méltó teljesítmény, technikai bravúr, amit McCurry végrehajtott. Arról nem is beszélve, hogy egy nehezen irányítható gyermekmodellről volt szó, aki csak pár kocka erejéig volt hajlandó a gép előtt ülni. Márpedig egyértelmű, hogy ha a kép nem sikerült volna ilyen tökéletesen élesre, akkor nem csak címlapra nem került volna, de valószínűleg örökre az archívum börtönében marad azzal a tucatnyi további kockával együtt, amelyekről tudjuk, hogy elkészültek a lányról, de soha senki nem látta őket. Egy további érdekesség, hogy McCurrynek sajátos technikája volt a fényképezőgép kezelésére, mivel gyerekkorában volt egy balesete, eltört a jobb keze, és maradandó idegkárosodás is történt. Ezért leggyakrabban bal kezével kénytelen kezelni a gépet és kezelni az Expo gombot. Ez a körülmény pedig egészen biztos nem segítette, hogy az értékeket gyorsan és pontosan tudja beállítani. Ami a kép utóéletét illeti, a kislány sorsa világszerte felkeltette az érdeklődést, és McCurryt sem hagyta nyugodni a gondolat, hogy ki ő. Ezért 2002-ben expedíciót szervezett a kislány felkutatására, ami végül több zsákutca után sikerrel járt. A keresési folyamatról dokumentumfilm is készült, majd az eredményekről a Nat Geo 2002 áprilisi száma is beszámolt, ekkor került másodszor is címlapra az afgán lány, a közelmúltban ebből is sikerült beszereznem egy példányt. A modell kilétére tehát ekkor derült fény,
ekkor ismerhette meg a világ a nevét. Sarbat Gula az afgán háború után hegyvidéki környezetben szegény körülmények között élt tovább. Férjhez ment, gyermekei születtek, de nehéz körülmények között gyakran betegségekkel küzdve éltek. Azonosítása összetett folyamat volt. Még az FBI elemzői is segítséget nyújtottak benne, személyazonosságát kétséget kizáróan íriszkép felismerő technológiával erősítették meg. Itt jelent meg még egy érdekesség. Mint már elhangzott, 10-15 fotó készült a lányról, majd 2 változat versengett a címlapfotóra kerülésért 1985-ben. A többi fotóról gyakorlatilag nincs nyom. A Nat Geo 2002-es számában felsejlik azonban egy harmadik kép is, amit soha sehol nem publikáltak, így a neten sincs semmi nyoma. Szerencsére a kutatást bemutató dokumentumfilmben viszont rövid időre ez is láthatóvá válik, ahogy a szakértők az arcképeket elemzik. Sarbat Gula szemmel láthatóan az új találkozáskor is zavarban volt, tekintete ekkor sem lágyult meg. Látszott, hogy feszélyezi a hirtelen jött érdeklődés, az idegenek megjelenése, de McCurry kérésére ismét modellt állt. A 85-ös volt az első alkalom, hogy fotó készült róla, ez a 2002-es pedig a második. Egyébként ez a kép is Kodachrome filmre készült, de ezúttal már egy korszerű Nikon F5-ös gépet használt a fotós, ami a filmes korszak technikai fejlődésének csúcsát testesítette meg. A videóból pedig az látszik, hogy az objektív egy 105 mm-es f2.8 portré és makro objektív volt, vagyis a látószög ugyanaz maradt, mint az eredeti kép esetében, csak az objektív már egy fejlettebb, autofókuszos változat volt. A találkozáskor a nő elmondta, hogy emlékszik a fotósra, de fogalma se volt, hogy az arca világszerte ismertté vált. Hányattatott sorsa, menekülti élete később is folytatódott. 2016-ban a pakisztáni hatóságok hamis okmányok miatt letartóztatták és kitoloncolták Afganisztánba. A tálib hatalomátvétel után pedig 2021-ben ismét menekülni kényszerült, ezúttal Olaszországban kapott menedékjogot, és azóta is ott él gyermekeivel, immár anyagi támogatást is élvezve, a 40 éve készült portrénak hála. A kép már csak azért is különlegesen érdekes, mert az idők során több parázsvita is kialakult körülötte, amelyek az elmúlt években az etikai és személyiségi jogi érzékenység felerősödtével komoly erőre kaptak. That this photo does not represent journalism, it represents unpaid modeling. You're covering up, and I'm like, what is going on? And then I realized that someone else had posted. And what really galls me the most is that someone's sitting in their mansion, sipping their tea, which is A fine. fotón szereplő lányt McCurry valójában akarata ellenére fotózta le úgy, hogy kiléte és története ismeretlen maradt. Eközben a fotósnak hírnevet és kétségkívül bevételt is hozott. Kritikusok szerint a kép kimerítette a hatalommal való visszaélés fogalmát egy elárvult, kiszolgáltatott gyermekkel szemben, hisz a lány kulturális közeget tiltotta, hogy idegen férfiak előtt így megmutassa az arcát, és tekintettel arra, hogy ez egy beállított portré, nem tartozik klasszikus értelemben a fotóriporteri műfajhoz sem, ami feljogosította volna, hogy bárnyáron elkészítse a képet. A fotós mellett kiállók szerint ugyanakkor a kor kontextusában kell értelmezni a történteket. Háborús, káoszos légkörben készült a kép egy olyan időben, amikor még a fényképezés etikai elvei sokkal kevésbé voltak kiforrottak. A kép pedig végső soron teljesítette azt a feladatot, hogy rávilágítson a háború okozta borzalmakra. Az sem mellékes, hogy McCurry később egyértelműen lelkiismereti kérdésként kezelte, hogy felkutassa a modellt, és hogy Sarbat Gula is részesüljön a sikerekből. Boldogulása pedig személyes ügyévé vált neki is, és a National Geographicnek is, ami az elmúlt hányattatott évtizedekben nagy segítséget jelentett a nő családjának. További érv a védelmében, hogy a fotózáskor még egyáltalán nem gondolta, hogy ez a kép ennyire sikeres lehet, egy volt számára az aznapi számos expozíció közül. Munkamódszerének pedig mindig is szerves része volt a hétköznapi emberek portrénak elkészítése, és ha ez a kép nem lesz ilyen nagy hatású, mint sok másik portréfotója sem lett az,
Vélhetőleg semmilyen ügy nem kerekedett volna belőle. This guy stuck his butt in the dirt in dangerous war zones, and you like drug his good name through the dirt? How dare you? Maga Steve McCurry egyébként soha nem szólalt meg személyesen ebben a vitában. A kép megosztó természetéhez hozzájárult az is, hogy a Nat Geo címlapján a fotóhoz az alábbi képaláírást fűzték: Haunting eyes tell of an Afghan refugee's fears, vagyis megigéző tekintet beszél egy afgán menekült rettegéséről. Márpedig a fentiekből már jól tudjuk, hogy ez nem egészen fedi a valóságot. Hiszen bár biztos, hogy hányattatott sorsa is szerepet játszott az arcára kiülő bizalmatlanságban, szakadt ruhája pedig tanúságot tett a nagy nélkülözésről, amit a háború okozott, a szúros tekintet inkább szólhatott a helyzetnek, az idegentől való félelem miatt. Sokak szerint a kulturális keretek feszegetése okozta ezt az ijegységet, de olyan vélemény is elhangzott, hogy a kemény tekintet abból adódhat, hogy a kislány a pastun törzshöz tartozott, akik a Nat Geo saját leírása szerint egy harcos nép, akik csak, idézem, akkor békések, ha háborúznak. Így alapból is az erőt, eltökéltséget sugárzó tekintet volt jellemző rájuk. Minden esetre kicsit hasonlít számomra ez a helyzet a Winston Churchillről készült leghíresebb képsztoriára, amely a Roaring Lion, azaz Morgó oroszlán cím mellett ismert, és amely tökéletesen mutatja meg az eltökélt hadvezért, aki vér és verejték árán megnyeri a világháborút, de később a fényképész azért elmondta, hogy Churchill azért nézett ilyen bosszúsan, mert miután hiába kérte, hogy tegye le a szivarját, oda lépett hozzá és kikapta a szájából. Gondoljunk csak bele, ha ez az arc nyugalmat, békét sugározna, ismernénk-e meg a képet. Viszont végül is mindkét kép erőteljes jelképpé, történelmi szimbólummá vált, amit nem lehet elvitatni. Maga Sarbat Gula is ellentmondásos nyilatkozatokat tett a képpel kapcsolatban, ami bizonyítja, hogy méltán kavart indulatokat a kép. Beszélt a rossz érzéseiről, amik a kép készítésekor voltak benne, és arról is, hogy eleinte rosszul érintette az arcképe sikeressége. Úgy fogalmazott, a pastun nép tagjaként férjemmel együtt aggodalommal és szomorúan vettük tudomásul. Egyesek szerint kitoloncolásához is hozzájárulhatott, hogy a figyelem ráirányul. Később azonban kifejezte, elfogadta a helyzetet, megértette a kép jelentőségét, és örül, hogy az így ráirányította a figyelmet Afganisztán és a menekültek szenvedésére. És az is bizonyos, hogy ha ez a kép annak idején nem készül el róla, akkor valószínűleg az ő sorsa sem alakult volna ilyen kedvezőre. Nehéz igazságot tenni ebben a történetben, az azonban kétségtelen, hogyha nem lenne ez a kép, szegényebb lenne a fotográfia története, de nem csak egy képpel, hanem egy nagyon érdekes történettel is.